Sean de Bees, a köztiszteletben álló biztosítási cég vezetője, egy ismeretlen hölgytől kap szerelmes levelet. Randevúra hívja egy kétes hírű szállodába. Sean de Bees hűséges és kishitű, eldönti, hogy nem megy el, inkább a legjobb barátját küldi maga helyett. A névtelen levelet gyanakvó feleségének a barátnője írta, hogy lépre csalja. A hotelben azonban a randevú rémálommá változik, mivel mindenkinek létezik egy hasonmása a világon. Nyílnak és csukódnak az ajtók, mindenki észvesztve nyomoz és menekül. Így kezdődik a Bolha a fülbe című nagysikerű komédia. Ez egy nagyon nem alaptalanul fergeteges végjáték a Födónak, már maga az íromány is nagyon sok olyan remek helyzettel, ami a színészek számára egészen pazar, és a társulat nagy részét meg tudja úgy mozgatni, hogy mindenkinek nagyon jó kis csemege színészileg is, és hát nem utolsó sorban természetesen ez általában egy közönség barát előadás szokott lenni. A rendező úgy véli, ahhoz, hogy egy nagyon jó előadás szülessen, nem elég a remekül megírt történet. Az én feladatom az lesz, hogy abban segítsek a színészeknek, hogy ezek valóban vérből, de akkor ugyanakkor nagyon emberi figurák legyenek olyan alapvető problémákkal, amit mellett, ha az ember szórakozik is, attól tudja elfogadni, és attól válnak ezek a figurák szerethetővé és követhetővé, hogyha igen mélyen megélik ezeket a szélsőségesen megélt problémákat, hogyha ez a felszínen marad, hogyha idézőjelben téve csak egy bohózat marad, akkor azt érzi az ember, hogy igazán az ő lelke mélyén nem lett kielégítve a színház vágya. Szóval nagyon jó lehetőségek vannak abban, és nagyon bízom a társulatban is, hogy ennek valóban a mélyre is tudunk esni, és akkor megtörténik ez a kis csoda, hogy nevetünk, de kicsit magunkon nevetünk, és egy kicsit el is tudunk gondolkozni azokon az alapvető kérdéseken, ami a boldogságkeresés, a párkapcsolatban fellépő mindennapos együttlét során kialakulnak. Az előadás főbb szerepeit Íhés Ákos, Törő Gergely Zsolt és Szabó Nikolett alakítják. A darab premierje december 9-én lesz a nyíregyházi Móricz Zsigmond Színház nagy színpadán.